Képzeld el, hogy minden reggel úgy ébredsz, hogy a lábaid erősek, stabilak és tele vannak energiával. Nincs több izomgyengeség, nincs több fájdalmas görcs, és nem kell többé aggódnod az egyensúly vagy az elesés miatt. Ha aktív, független és mobilis szeretnél maradni, úgy a titok a táplálkozásban rejlik. Ma feltárjuk a 7 leghatásosabb vitamint és ásványi anyagot, amelyek segítenek abban, hogy a lábaid erősek és megállíthatatlanok legyenek. Az izomműködés fokozásától a csontsűrűség védelmén át a keringés javításáig ezek az alapvető tápanyagok hatalmas különbséget tehetnek abban, hogyan mozogsz és érzed magad minden nap. Tehát akár szeretsz a parkban sétálni, táncolni, vagy egyszerűen csak független maradni, ez a videó neked szól. Első. D-vitamin. Először beszéljünk a D-vitaminról. Ahogy öregszünk, a testünk elkerülhetetlen változásokon megy keresztül. Az izomtömeg csökken, a csontok veszítenek sűrűségükből, és azok a mozdulatok, amelyek egykor könnyednek tűntek, egyre nehezebbé válhatnak. Ennek a hanyatlásnak az egyik leginkább figyelmen kívül hagyott oka a D-vitamin hiánya. Nem csupán a törékeny csontokról van szó. Ez a vitamin alapvető szerepet játszik abban, hogy a lábak erősek, kiegyensúlyozottak és jól működőek maradjanak. Ahogy öregszünk, a bőrünk kevésbé hatékonyan szintetizálja a D-vitamint a napfényből. Hogy a helyzet még rosszabb legyen, sok idős ember kevesebb időt tölt a szabadban a mozgáskorlátozottság, életmódbeli változások vagy a bőr károsodásától való aggályok miatt. Ennek eredménye egy széles körben elterjedt hiány, amely csendben elgyengíti az izomerőt és korlátozza a mozgástartományt. A tanulmányok kimutatták, hogy az alacsony D-vitamin szint közvetlen kapcsolatban áll az izomgyengeséggel és az idősek fokozott elesési kockázatával. Valójában a Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism-ben publikált kutatás szerint azoknál az időseknél, akiknél megfelelő volt a D-vitamin szint, erősebb izomrostokat, jobb koordinációt és javult egyensúlyt találtak, így kevésbé voltak hajlamosak sérülésekre és törésekre. Ezzel ellentétben a hiánnyal küzdők gyorsabb izomvesztést tapasztaltak, így még alapvető tevékenységek, például a lépcsőzés vagy egy székről való felállás is nehezebbé vált. A D-vitamin nem csak a kalcium felszívódásáról vagy a csontok egészségéről szól, bár ezek is fontosak. Ez a rendkívül hatékony vitamin közvetlenül befolyásolja az izomműködést azáltal, hogy fokozza a fehérjeszintézist és javítja az ideg-izom kommunikációt. Gondolj rá úgy, mint üzemanyagra a lábizmok számára, nélküle nehezebben teljesítenek optimálisan. A kutatások kimutatták, hogy a D-vitamin kulcs szerepet játszik a gyors összehúzódású izomrostok megtartásában, amelyek elengedhetetlenek a gyors reakciókhoz és az egyensúlyhoz. Ezek a rostok segítenek megelőzni az eséseket azáltal, hogy lehetővé teszik a lábak gyors válaszát, amikor az egyensúly veszélybe kerül. Megfelelő D-vitamin nélkül ezek az izomrostok elgyengülnek, ami lassabb reakcióidőhöz, gyengébb izomösszehúzásokhoz és nagyobb sérülésveszélyhez vezet. Ezen felül a D-vitamin csökkenti az izomszövetek gyulladását, enyhítve a krónikus fájdalmat és kellemetlenséget, amelyet sok idős ember tapasztal a lábaiban. Azok, akik gyakori görcsöktől, merevségtől vagy magyarázat nélkül jelentkező lábfájdalomtól szenvednek, meglepődhetnek, hogy a D-vitamin szintjének optimalizálása micsoda változásokat hozhat. A D-vitamin hiány figyelmen kívül hagyása nem csupán gyengébb lábakat jelenthet. Egy sor súlyos egészségügyi probléma kapuját nyitja meg. A legriasztóbb ezek közül a csontritkulás és a törések megnövekedő kockázata. Ha nincs elegendő D-vitamin, a kalcium nem szívódik fel megfelelően, ami törékeny csontokhoz vezet. Egy kisebb botlás is nagy töréssé fajulhat, ami drasztikusan befolyásolhatja a mozgékonyságot. A csontok és izmok mellett a D-vitamin hiány összefüggésbe hozható a szívbetegségek, a kognitív hanyatlás és az immunrendszer gyengülésének megnövekedett kockázatával. Azok az idősek, akik elhanyagolják D-vitamin bevitelüket, nem csak a gyenge lábak miatt küzdhetnek, hanem nagyobb eséllyel nézhetnek szembe krónikus betegségekkel is, amelyek tovább rontják életminőségüket. Mi a megoldás? A jó hír az, hogy a megfelelő D-vitamin szint biztosítása egyszerű.
Íme a leghatékonyabb módszerek a D-vitamin növelésére és a lábak erősségének, stabilitásának megőrzésére. Tartózkodj a napon rendszeresen. Mindössze 30 perc közvetlen napsütés, lehetőleg reggel vagy késő délután, természetes növekedést biztosíthat a D-vitamin esetében, azonban figyelj arra, hogy kerüld a nap okozta káros UV-sugárzást. D-vitaminban gazdag ételek. Bár maguk az ételek ritkán fedezik teljesen a napi szükségletet, a zsíros halak, mint a lazac, makréla, szardínia, valamint a dúsított tejtermékek, mint a tojássárgája és gombák hozzájárulhatnak a szükséges D-vitamin beviteléhez. Kiegészítők sok idős ember számára, különösen azoknál, akik keveset tartózkodnak a szabadban, a D-vitamin kiegészítés elengedhetetlen lehet. A legtöbb szakértő napi 1000 nemzetközi egységet javasol a csontok és izmok optimális egészségéhez, bár súlyos hiány esetén orvosi felügyelettel magasabb dózisokra lehet szükség. Ha nem vagy biztos a D-vitamin szintedben, egy egyszerű vérvizsgálat tisztázza a helyzetet. Sok orvos ma már rutinszerűen ellenőrzi a D-vitamin hiányt idősebb betegeknél, felismerve annak kritikus szerepét az esések és törések megelőzésében. Második, kalcium. Ellentétben a fiatalabb generációval, akiknél a csontok aktívan átalakulnak, az időseknél fokozatos csonttömeg veszteség történik, ami nagyobb törékenységhez vezet. Ez különösen veszélyes a lábak szempontjából. A csípőtáji törések, combcsonttörések az egyik legsúlyosabb sérülések közé tartoznak, amelyekkel az idősek szembesülnek. Egy apró esés, ami fiatalkorban ártalmatlan lett volna, hónapokig tartó felépülést vagy akár tartós mozgás korlátozottságot eredményezhet, ha a csontok nem rendelkeznek megfelelő kalciumkészlettel. A kalcium szerepe túlmutat a csontok erősségén, létfontosságú az izomösszehúzódás szempontjából is. Minden mozdulat, a lépéstől a székről felállásig, a kalciumionok és az izomrostok közötti összetett kölcsönhatáson múlik. A kalcium egyfajta indítójel az izomösszehúzódásokhoz, amely biztosítja a sima, kontrollált mozgást. Kalcium hiányában az izmok görcsölhetnek, gyengének tűnhetnek, vagy nem képesek megtermelni a szükséges erőt az egyensúly fenntartásához. Ezért sokkal gyakrabban tapasztalnak kalciumhiányos emberek lábgörcsöket, lassú mozgást és általánosan csökkent izomtartóságot. Hogyan biztosítsd a megfelelő kalciumbevitelt? A tejtermékek, mint a tej, joghurt és sajt továbbra is a leggazdagabb források, de nem az egyetlenek. Leveles zöldségek, mandula, tofu, szardínia és dúsított növényi tejek is kiváló alternatívák lehetnek. A változatosság a kulcs. Többféle kalciumforrás beépítése az étrendbe biztosítja az egyenletes felszívódást és jobb csontfenntartást. Azonban magából az ételből származó kalcium nem mindig elegendő, különösen azoknál, akiknek diétás korlátozásaik vagy felszívódási problémáik vannak. Ilyenkor a kalcium kiegészítők hasznos szerepet játszhatnak, különösen ha D-vitaminnal együtt alkalmazzák, mivel a D-vitamin fokozza a kalcium felszívódását. De a több nem mindig jobb. Bár a kalcium szükséges, a túlzott bevitel, különösen kiegészítőkből, kalciumlerakódásokhoz vezethet az erekben, vesekövekhez és emésztési problémákhoz. Az időseknél a megfelelő egyensúly megtalálása kulcsfontosságú. A javasolt napi bevitel körülbelül 1200 mg, lehetőleg természetes élelmi forrásokból. A bevitel mellett a mozgás egy másik fontos tényező a kalcium hatékonyságában. A testsúlyt viselő gyakorlatok, mint a séta, az ellenállásos edzés és akár a könnyű kocogás, serkentik a csontok átépülését és segítenek eljuttatni a kalciumot oda, ahol leginkább szükséges, a csontokba és az izmokba. Mozgás nélkül még a megfelelő kalcium bevitellel sem lehet teljes mértékben megerősíteni a vázrendszert. A kalcium bevitelének elhanyagolása nem csak a csontok gyengülését eredményezi. Megfosztja az embereket attól a képességtől, hogy szabadon mozogjanak, részt vegyenek a szeretett tevékenységekben, és megőrizzék függetlenségüket. Egy élet, amelyet mozgékonyság, stabilitás és magabiztosság jellemez, erős csontokkal és jól működő izmokkal kezdődik, amelyek mind kalciumtól függenek. Harmadik, B12 vitamin.
Miközben a láberő körüli beszélgetések nagy része a kalciumra és a fehérjére fókuszál, kevesen ismerik fel, hogy a B12 vitamin alapvető szerepet játszik az idegizom működésben. Ez a vitamin felelős azért, hogy az idegek egészségesek maradjanak, és hogy az az elektromos impulzus, amely a gerincből a lábak felé halad, erős és pontos legyen. Nélküle az izmok nem kapják meg a megfelelő jeleket, ami gyengeséghez, instabilitáshoz és fokozatosan romló mozgáskontrollhoz vezet. Nem meglepő, hogy a B12 hiány egyik leggyakoribb tünete a nehéz, fáradt lábaknak, amelyet gyakran zsibbadás vagy bizsergés kísér. A probléma az, hogy a B12 hiány sokkal gyakoribb az idősebb felnőttek között, mint sokan gondolnák. Ellentétben más vitaminokkal, amelyeket zsírban lehet tárolni vagy könnyű pótolni, a B12 felszívódása erősen függ az emésztőrendszer egészségétől. A szervezetnek elegendő gyomorsavra van szüksége ahhoz, hogy a B12-t kinyerje az ételből. Ahogy öregszünk, a gyomorsav termelés csökkenhet, és olyan állapotok, mint a gasztritis, a reflux vagy a hosszútávú savcsökkentők alkalmazása tovább rontják a felszívódást. Ehhez hozzájárul még az is, hogy sok idős ember önhibáján kívül alacsony B12 tartalmú étrendet követ, és ennek eredményeként lassan, de folyamatosan csökken ez az alapvető tápanyag. A B12 hiány következményei túlmutatnak a csupán gyengeség érzésén. A kezeletlen B12 hiány visszafordíthatatlan idegkárosodáshoz vezethet, ami az egyensúlyt, a koordinációt és a reflexeket érinti. Sok idős ember, aki gyakori esésekben, járási nehézségekben vagy gyenge lábakban érintett, valójában a B12 hiány neurológiai hatásait éli át. Ez a hanyatlás gyakran oly lassú, hogy a normális öregedés részének tekintik, amikor valójában teljes mértékben megelőzhető. Szerencsére a B12 szint helyreállítása mélyreható hatással lehet a mozgékonyságra és az energiaszintre. Tanulmányok kimutatták, hogy azok az idősek, akik korrigálták hiányukat, észrevehető javulást tapasztaltak erőben, állóképességben és a lábak működésében. De honnan származik ez a létfontosságú vitamin? Ellentétben sok más tápanyaggal, amely növényekből is beszerezhető, a B12 szinte kizárólag állati termékekben található meg. A legjobb források a sovány húsok, halak, tojás, tejtermékek és kagylók, különösen a kagyló és a máj, amelyek a leggazdagabb források közé tartoznak. Azok számára, akik növényi alapú étrendet követnek, vagy felszívódási problémáik vannak, a B12 kiegészítők elengedhetetlenek. A jó hír az, hogy a B12 az egyik legbiztonságosabban pótolható vitamin, mivel a többlet a vizelettel kiürül. Sok idősebb ember számára hasznos lehet nagyobb dózisú B12 kiegészítők szedése vagy időszakos injekciók alkalmazása, különösen ha nehezen szívódik fel számukra az ételből. A rendszeres vérvizsgálat segíthet biztosítani az optimális szinteket és megelőzni a lábfunkciók romlását. 4. Magnézium. Minden egyes izomfolyamatnál a magnézium a háttérben játszik szerepet, biztosítva, hogy az izmaid megkapják a szükséges jeleket az összehúzódáshoz és elernyedéshez. A magnézium az izomműködés fő szabályozója. Megelőzi a görcsöket, csökkenti a fáradtságot és támogatja az állóképességet. Az egyik leggyakoribb, de kevésbé ismert magnézium hiány tünet a nyugtalan láb szindróma és a gyakori éjszakai lábgörcsök. Sok idősebb ember tapasztal hirtelen, fájdalmas izom összehúzódásokat a lábaiban, különösen éjszaka, ami felborítja az alvást és megnehezíti a napi tevékenységekből való regenerálódást. Ez nem csupán kellemetlenség. Jelzi, hogy a szervezet küzd az izomrelaxáció szabályozásával. A magnézium az izmokon túl a csontsűrűség és az ízületi egészség szempontjából is létfontosságú. Bár a kalcium gyakran kapja a reflektorfényt a csontok esetében, önmagában azonban nem tud hatékonyan dolgozni magnézium nélkül. Többek között ez az ásvány szabályozza a kalcium szállítását, és biztosítja, hogy a kalcium megfelelően épüljön be a csontokba, ahelyett, hogy lágyszövetekben rakódna le, ami merevséghez és ízületi fájdalomhoz vezethet.
Tanulmányok kimutatták, hogy a magasabb magnéziumbevitel összefügg a nagyobb csontszilárdsággal és az alacsonyabb törési kockázattal az öregedő felnőttek esetében, így a magnézium az általános mozgékonyság alapvető összetevője. A magnéziumhiány azért is olyan gyakori, mert könnyen kimerül stressz, gyógyszerek és rossz étrendi szokások hatására. Sok idősebb felnőtt szed olyan gyógyszereket, amelyek csökkentik a magnézium szintet, például diuretikumokat, protonpumpa gátlókat és bizonyos vérnyomás csökkentőket. Ráadásul a magnéziumban szegény étrend tovább rontja a helyzetet. Ennek eredményeként széleskörű hiány alakul ki, amely lassan kikezdi az erőt, az állóképességet és a rugalmasságot a lábakban. A magnézium pótlása szinte azonnali hatást hozhat a láb egészségében. Csökkennek a görcsök, nő az energia, javul az alvásminőség és a mozgás könnyedebbé válik. A legjobb táplálkozási források közé tartoznak a leveles zöldségek, diófélék és magvak, valamint a teljes kiőrlésű gabonák és a hüvelyesek. Olyan ételek, mint a tökmag, mandula, spenót, fekete bab és avokádó különösen gazdagok magnéziumban. Azoknak, akik nem tudnak elegendőt bevinni az étrendből, a magnézium kiegészítők hatékony megoldást jelenthetnek, különösen a magnézium citrát vagy magnézium glicinát formák, amelyek jobban felszívódnak a szervezetben. 5. Kálium. Képzeld el, hogy reggel felébredsz, kikelsz az ágyból, és azonnal görcsöt érzel a vádlidban. Ismerős a helyzet? Az izomgörcsök az egyik leggyakoribb tünetei az alacsony káliumszintnek. A kálium kulcs szerepet játszik az izomműködés szabályozásában, segít kiegyensúlyozni a folyadékokat az izomsejtek belseje és külseje között. Amikor a káliumszint túl alacsonyra süllyed, az izmok akaratlanul összehúzódnak, fájdalmas görcsökhöz vezetve, különösen a lábakban. Az idősebb felnőttek esetében, akiknél csökkent a keringés vagy az izomtömeg, ezek a görcsök nem csak bosszantóak lehetnek, hanem bénító hatásúak is. De ezek a görcsök csak a kezdetet jelentik. Érezted már, hogy a lábaid remegnek, miután egy ideig álltál, vagy megnövekedett merevséget vettél észre járás közben? A kálium felelős az idegek és izmok közötti jelek továbbításáért, biztosítva a sima, kontrollált mozgásokat. Amikor a szintje alacsony, az agy és a lábizmok közötti kommunikáció kevésbé hatékonyá válik, ami remegést, gyengeséget vagy akár azt is okozhatja, hogy nehezebben emeled fel a lábujjaidat, ez jelentősen növelheti az elesés kockázatát. És valljuk be, az idősek számára az elesések elkerülése létfontosságú. Az izmokon túl a káliumnak meglepő szerepe van az erős csontok fenntartásában is. Segít semlegesíteni a testben lévő savakat, amelyek idővel lebontják a csontsűrűséget. Tanulmányok szerint a káliumban gazdag étrend lassíthatja a csontvesztést, csökkentve az oszteoporózis kockázatát és megtartva a láb szerkezeti erejét. Tehát sok szempontból a kálium nem csak az izomműködésről szól, hanem arról is, hogy az izmok és a csontok együtt, harmóniában működjenek. Most biztosan merül fel benned a kérdés. Hogyan biztosíthatod, hogy elegendő káliumot kapja lábaid támogatásához? Szerencsére a természet bőséges, finom, káliumban gazdag ételeket kínál. A banán lehet az első, ami eszedbe jut, azonban ennél jóval több lehetőség áll rendelkezésre. Az édes burgonya, az avokádó, a spenót, a hüvelyesek és a narancs mind kiváló káliumforrások. Még egy egyszerű, héjában sült burgonya is több káliumot adhat, mint egy banán. A kulcs, hogy ezeket az ételeket változatosan építsd be a napi étrendedbe, hogy az izmaid és a csontjaid folyamatos táplálékot kapjanak. Azoknak, akik nem tudnak elegendő mennyiséget bevinni pusztán ételekből, a kiegészítők csábító, egyszerű megoldásnak tűnhetnek. De vajon mennyi is a valódi szükséglet? A felnőttek ajánlott napi bevitele általában 2600 mg nőknek és 3400 mg férfiaknak. Ez az összeg jellemzően elérhető egy jól kiegyensúlyozott, gyümölcsökben, zöldségekben és hüvelyesekben gazdag étrenddel. Ugyanakkor azoknak, akiknek vesebetegségük vagy bizonyos szívbetegségük van, gondosan kell figyelniük a káliumbevitelt, és orvosukkal egyeztetniük kell a megfelelő mennyiség meghatározásáról. 6. K-vitamin.
Amikor az emberek a csontok erősségéhez szükséges vitaminokra gondolnak, gyakran a kalcium és a D-vitamin jut eszükbe, de a K-vitamin az a kritikus komponens, amely biztosítja, hogy a kalcium a csontokba épüljön be, és ne az artériákba vagy más lágyszövetekbe, ahol merevséget, rossz keringést és akár kardiovaszkuláris betegséget okozhat. Más szóval, a K-vitamin olyan, mint egy forgalomirányító rendőr, amely a kalciumot a helyes helyekre vezeti, és ezáltal megtartja a lábaid szerkezeti épségét és mozgékonyságát. Idősebbeknél ez különösen fontos. A kutatások kimutatták, hogy azok, akik nagyobb mennyiségű K-vitamint fogyasztanak, erősebb csontokkal, alacsonyabb törési kockázattal és jobb általános csontegészséggel rendelkeznek a kevésbé fogyasztókhoz képest. Ennek az az oka, hogy a K-vitamin aktivál egy oszteokalcin nevű fehérjét, amely a kalciumot a csontmátrixhoz köti, így a csontok sűrűbbek és ellenállóbbak lesznek a töréssel szemben. De a K-vitamin szerepe itt nem ér véget. Elengedhetetlen az ízületi egészség és az izomműködés szempontjából is. Sokan figyelmen kívül hagyják, hogy az egészséges lábakhoz nem csak erős csontok, hanem rugalmas ízületek és jól működő izmok is kellenek. A K-vitaminról kimutatták, hogy csökkenti az ízületi gyulladásokat, ami lassíthatja az oszteoartritis előrehaladását és enyhítheti a térd merevségét. Ha fáj a térded mozgás közben, vagy merevnek érzed magad egy hosszabb ülést követően, a K-vitamin lehet az a hiányzó tápanyag, amely enyhítheti a kellemetlenséget és segít szabadabban mozogni. Az egyensúlyvesztés, a járási nehézség és az emelkedett elesési kockázat gyakran gyengült lábizmokhoz köthető, és a legújabb kutatások szerint a K-vitamin segíthet támogatni az izomerőt és a koordinációt, különösen az idősebb generáció esetében. Ezt úgy éri el, hogy szabályozza a kalciumszinteket az izomsejtekben, biztosítva a megfelelő összehúzódásokat és megelőzve azokat a koordinálatlan mozdulatokat, amelyek instabilitáshoz vezethetnek. Hogyan pótolhatod ezt az értékes vitamint? A K1-vitamin megtalálható a leveles zöldségekben, mint a spenót, kellkáposzta és kellbimbó. Egy másik erőteljes formája, a K2-vitamin erjesztett ételekben fordul elő, mint például nattó vagy más néven fermentált szójabab, érlelt sajtokban és bizonyos állati termékekben, mint a tojás sárgája és a máj. A K2 különösen előnyös, mert tovább marad aktív a szervezetben, és még hatékonyabban irányítja a kalciumot a csontokba az erek helyett. Ha természetes módon szeretnéd növelni a K-vitamin szintedet, a legjobb stratégia, hogy növeld a zöld leveles zöldségek és az erjesztett ételek fogyasztását. Fontos, ha véralvadásgátlót szedsz, úgy feltétlenül konzultálj egészségügyi szakemberrel, mielőtt növelnéd a K-vitamin bevitelt, mivel az befolyásolhatja a véralvadást és kölcsönhatásba léphet ezekkel a gyógyszerekkel. 7. B6-vitamin, más néven piridoxin, sokkal nagyobb szerepet játszik a láberőben és az izomműködésben, mint ahogy azt sokan gondolják. Miközben számos tápanyag hozzájárul a mozgékonysághoz, a B6 elengedhetetlen az idegek egészségének fenntartásához, az izmok regenerálódásának támogatásához és annak biztosításához, hogy a szervezet hatékonyan használja fel a fehérjét az izomtömeg építéséhez és megőrzéséhez. Nélküle még a legerősebb izmok is gyengülhetnek az idő múlásával, és az olyan egyszerű mozdulatok, mint a felállás vagy a lépcsőzés, aránytalanul kimerítőnek tűnhetnek. A B6 egyik leginkább figyelmen kívül hagyott aspektusa az idegingerület vezetéshez és a koordinációhoz való kapcsolata. Amikor a B6 szint alacsony, ezek a jelek lassúvá vagy téves irányultságúvá válhatnak, ami zsibbadáshoz, bizsergő érzéshez és akár bizonytalan járási mintákhoz is vezethet. Sok idősebb ezeket a tüneteket az életkorral járó izomvesztésnek tulajdonítja, miközben valójában testük egyszerűen nem kapja meg a megfelelő tápanyagokat az idegizom működés fenntartásához. A B6 másik fontos szerepe az izomfáradtsággal kapcsolatos gyulladás megelőzése. A B6 segít szabályozni a gyulladásos reakciókat a szervezetben, csökkentve az izomfájdalmat és megtartva a lábak rugalmasságát és ellenálló képességét.
Ha tartós merevséget vagy lassabb regenerálódást tapasztalsz edzés után, úgy a B6 bevitel növelése igazi áttörést jelenthet. Az izomműködésen túl a B6 létfontosságú a vörösvértest képzésben is. Ezek a sejtek szállítják az oxigént a testben, táplálva az izmokat és biztosítva az állóképességet. A B6 hiány alacsonyabb hemoglobin szinthez vezethet, ami azt jelenti, hogy az izmok kevesebb oxigént kapnak, korábban elfáradnak és nehezebben birkóznak meg a terheléssel. Ha valaha szokatlanul fáradtnak érezted magad egy rövid sétát vagy könnyű fizikai megterhelést követően, lehet, hogy a tested B6 utánpótlást jelez. Jó hír, hogy a B6 bőségesen megtalálható sok finom és könnyen hozzáférhető ételben. Baromfi, hal, banán, burgonya, csicseriborsó mind-mind kiváló választások lehetnek. Ezeknek az ételeknek a beépítése a napi étrendbe természetes módon feltöltheti a B6 készleteket, támogatva az idegfunkciót és az izomerőt. Azok számára, akik emésztési problémákkal, rossz tápanyag felszívódással vagy étrendi korlátozásokkal küzdenek, a B6 kiegészítés szükséges lehet az optimális szint eléréséhez. A B6 ajánlott napi bevitele életkortól és nemtől függően változik, az idősebb felnőttek számára általában körülbelül napi 1,5 mg a nők esetében, míg a férfiaknál az ajánlott napi mennyiség 1,7 mg. Bár a B6 élelmiszerből történő bevitele általában biztonságos, a túlzásba vitt, nagy dózisú kiegészítők hosszú távú használata idegkárosodáshoz vezethet, ezért a kiegészítést óvatosan kell megközelíteni. A legjobb stratégia mindenképpen a kiegyensúlyozott étrendre történő összpontosítás. Te odafigyelsz lábaid egészségére? Ha igen, hogyan gondoskodsz róluk? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tetszett, amit láttál, hallottál, úgy iratkozz fel csatornánkra, és oszd meg korábbi tartalmainkat barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk.